farizom erősítés lesz, és a gyakorlatnak az lesz a lényege, hogy a warpaszizmot kivegyük a munkából. Ez kellene fog egy kis tapban. Hanyatfekvésben elhelyezkedsz úgy, hogy megkeresed az adott oldalon a lengőbordádat, és oda fogod rakni a lasztit, és ráhúzod az azonos oldali lábat. Tipálláfegy két kezed lent van az alapgyakorlatnál, de először mutatom a könnyítést, amikor még nem megy, ráhúzod a combodat, odaszorítod a labdát a felső testedhez, másik oldalt lent a lábig visszateszi, és csak addig emelem fel a csípőmet, ameddig azt érzem, hogy kontaktban van a labda a combommal és a felső testemmel, és megfeszül a farizom az ellenkező oldalon. Hogyha ez nagyon jól megy, és meg szépen fokozatosan elengedem a fönti lábamat, és hogyha már profit megy, akkor szorítás nélkül dolgozok, hogy combommal tudjak odaszorítani a labdát a felső testemhez. Derekadnak nem szabad fájni a gyakorlat közben, viszont a farizomnak dolgoznom kell.